ami a falakon látható jól tükrözi Kovács Ferenc belső világát, mondta a kiállítás megnyitóján Méri Éva, a Szekszárdi Művészetek Háza nyugalmazott igazgatója. És mindezt maga az alkotó is megerősítette. A természet nyugalma, sokszínűsége és szépsége vezérelt mindig, ez adott inspirációt, mondja Kovács Ferenc, akinek ez a 90. önálló tárlata, melyben alkotói életének legfontosabb stációi jelennek meg. Valóban így alkotok én, ahogy az Éva ott szépen elmondta. Mindig valahogy azt szeretném megfesteni, amit én lelkiekben átélek és befogadok. Az azért van az, hogy más a kép és más a látott, más a fénykép. Mert a képen ott legalábbis az én szempontomból nyugalmat kell, hogy árasszon az a kép. És szeretetet az iránt, amit én választottam a megalkotására. Nem életműkiállítás, mert ahhoz nagyon kicsi ez a helyiség. Hát ez korfüggő, hogy megért az ember 84-et, akkor azért sokat alkotott. Tehát ez csak egy rétege, egy kis része az én életművemnek. Minden kontinensen van a Földön belőle munkáimból, és hát sok van még otthon is. Úgy érzem, hogy ez az öt stáció, öt állomás, az nekem azért fontos, mert itt több időt tölthettem, és az időtöltés mellett volt arra lehetőségem, hogy jobban elmélyüljek a motívumokba, a témákba, és hogy melyek azok a motívumok, amelyek számomra kifejezhetők oly módon, ahogy én azt átélem. Az öt stáció, hát először is a szülőfalom, Nagybaracska. Ott édesanyai ösztönzésre került a festészetemre, a környezetem szép, vízi világa, mert ott születtem a víz mellett, egy Hordunaág mellett, és az egész életemet végigkíséri ez a természet szeretet. A másik volt a művésztelepek sokasága. Voltam azt hiszem 10-valahány művésztelepen, és ezek közül hosszabb időt töltöttem. A Németországban, a keleti tengerpartján az egy hónapos volt, ott a Rügen szigetét is ott festettem, mert kóboroltunk ott a tengerparton. Azután a következő stáció volt a sírok a művésztelepek közül, amely hát többször voltam, és ott jóformán kifestettem a síroki látnivalókat magamból. A síroki vár, hát az nagyon érdekes, rengeteg témát kínál. Utána a következő stáció volt az egyéni, családi utazásaink. Akkor be tudtam rakni az autóba az állványt, a festőcuccot, és ott a helyszínen festettem. A Jungfrau is ott készült. A helyszínen, fent a Furkahágon, közel a Rongletscherhez. Nagy élmény volt, és a következő stáció pedig három jó barátnak, a Badacsony Tomai Vidám Napokja. Ez minden augusztus 20-át ott ünnepeltünk meg a Badacsony Tomai hegyoldalba, és hát van az egyik barátomnak volt egy tanyája, és ott voltunk 3-4 napot, és hát az 17 éven keresztül egy csodálatos élmény volt, és átélhettem a Balaton szépségét. És az utolsó, amit stációként jelöltem meg,
bölcség. Hát itt rengeteg jó téma van, és szekszárdi dombvidék, a mecsek, az rendkívül festői. Most van egy olyan időszakom, amikor elvontabb világot festek. Nem teljesen non-figuratív, de elvont világ. Tulajdonképpen egy visszaemlékező jelzések. De most talán inkább úgy vagyok vele, hogy több időt foglal el az írás. Született egy kisunokám, születésnapom előtti napon, és úgy érzem, hogy meg kell nekem írni azokat a gyerekkori vidám élményeket, amelyeket majd valamikor felnőve ő elolvas.